Néma hárfa. Már sokadik alkalom, hogy felvirradt a nap ott a domb felett. Szépen indult útjára, ébresztőt harsonán hirdetve a népnek. Ha korán kell, az nagy dolgot, világmegváltást jelent. Ha forrón süt, az világvége féleséget. Ma korán kelt a nap, és erősen sütötte pofámat. De a nép nem figyel, alszik, lustán kókad, részeg hajnalon pihen. Minden hajnal részeg, mindig pihen. A nép nem figyel, néz, bámul, nem lát. A nép nem figyel, és ez nem jó. Néhány kósza lélek, aki valahogy számomra érthetetlen módon kimaradt a marketing kommunikáció stratégiák szórásából, még próbál ellen felállni, de mint a korpak közé keveredett magnak, végzetük a megesznek a disznók. Életem néma hárfa, állatokkal élek, egy karámba zárva.